Sini! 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 Mosolyogsz? Mosolyog egyet anyára, Picur! Sini, Sini, Sini! Ügyes vagy! Jól van! Sini, mosolyog még egyet! Na, mosolyogsz? Jól van, kicsi! Na, Picur! Pa. Mi a baj? Oh. Sini? Sin. Mit látszott? Mondjad, kicsi. Sini? Mosolyog már anyára. Na, mosolyog már anyára. Picim. Ha nem, hát nem. Sini 6 hetes.